Következő résztvevőnk megpróbál Bagon egy cigány telepen közösséget kialakítani, meg álmokat adni az embereknek. Igazán egyrészt irigyelhető is a helyzete, másrészt meg nem, hiszen most ő is az álmait kergeti. De azt hiszem nem beszélek tovább helyette. Köszöntsétek szeretettel az emőkét, Bagázs! Sziasztok! Kicsit izgulok, de azt hiszem, hogy meg fogok nyugodni hamarosan, és belekezdek. Nagyon jó a felkonferálása. Az én címem az volt, hogy korlátok vagyok, aki nem kell. Erre kaptam felkérést, hogy erről beszéljek, hiszen nyilván cigánytelepen dolgozom, cigányokkal. Mi közöm van nekem ehhez? Gondoltam, hogy hát korlátok vagyok, aki nem kell. Hogy beszéljek én mások nevében, vagy mi legyen? Én egyébként Kőbányáról származom. Noéminek a képei nagyon emlékeztetek arra, honnan én is jövök. Meglehetősen jobboldali családból, értelmiségi szülőkkel. Gimnáziumba jártam, aztán jogi egyetemre, és végül 2009-ben pártfogó felügyelőként kezdtem el bűnelkövetőkkel dolgozni. Így kerültem Bagra, ami Pest megyében van, ami egy nagyon megdöbbentő élmény volt számomra, amikor először a cigánytelepre léptem, úgyhogy el tudjátok képzelni. Van egy híd, a hídon bemegy az ember, és így a reménytelenség, a kilátástalanság, ami így hirtelen megcsapja. Ez történt velem, és magával szippantott az élmény, és azóta dolgozom ezen. Tehát vagyok, aki nem kell. Gondoltam, hogy hát én arról tudok beszélni, és arról fogok is majd egy picikét, hogy én mit látok arról, és hogy milyen tapasztalatom van, hogy él az, aki nem kell. Viszont arra gondoltam, hogy mégiscsak izgalmas lenne, hogyha megszólalnának azok is, akikről azt gondoljuk, hogy nem kellenek, és akik ezeket a korlátokat megélik. Úgyhogy Kerényi Máté Bagázsos kollégámmal készítettünk videóinterjúkat a telepen, amit majd be is fogok mutatni, ahol a kérdés az volt, hogy mit gondolsz arról, hogy milyen korlátaid vannak. Miután nagyon sokszor megnéztem ezt a videót, gondolkoztam azon, hogy akkor miről is beszéljek tulajdonképpen, és hát arra jutottam, hogy készítünk egy illusztrációt, és ezzel szeretném bemutatni, hogy én így mit gondolok arról, erről a kérdésről. Ez a társadalom, amiben első ránézésre talán úgy tűnik, hogy mindenki ugyanolyan, nem teljesen, mert hogy van egy kis kör, akik a kisebbséghez tartoznak, itt a K betű az remekül illusztrálja, de hogy úgy tűnik, hogy ők így szerves részei tulajdonképpen a társadalomnak. Igen ám, csak itt ezek az embereket körbeveszi egy fal. Ez a fal, ez egy láthatatlan fal. Akkor, hogyha valaki nem akar róla tudomást venni, akkor gondolhatja azt, vagy azt gondolja, hogy tulajdonképpen neki nincsenek korlátai. Akkor fogja meglátni azt, hogy egy fal veszi őt körül, hogyha kicsit közelebb megy, szemügyre veszi, elkezdi megtapasztalni, vagy végig gondolni azt, hogy tulajdonképpen mi is van körülötte. És ez azért fontos, hogy észrevegye ezt, hogy korlátai vannak, ott van ez a fal, mert amíg láthatatlan a fal, addig el sem tud kezdeni azon dolgozni, hogy ezt a falat lebontsa. Hogyha mégiscsak akad olyan a kisebbség, nevezzük itt most konkrétan a bagi cigánytelepen élők közül, aki elkezdi lebontani a falat, sikerül is lebontania, akkor egyszer csak beleütközik egy másik falba, egy másik láthatatlan falba, amit nevezhetünk akár előítéletnek. Ezt a falat ő nem fogja tudni lebontani, ezt a többségi társadalom az, aki alkotja vagy építette ezt a falat, és ezt csak ők tudják lebontani, csak mi tudjuk lebontani ezt a második falat. Most akkor bemutatnám a kis filmet, amit remélem, hogy észre fogjátok, vagy látni fogjátok ti is benne ezeket a falakat, hogy ki melyikről is beszél.
Nincsen hangja. Követnek. Ez érzi az ember mindenhol. Érzem, nem tudom, elmenik egy boltba talán, hogy úgy követtek, mintha valami sztár lennék. De tudom, hogy nem azért követnek. Bárki tudja. Szóval ezek nagyon érdekes dolgok, meg egyben így szomorúak is. Hogy az ember így kiskorától kezdve egész a, nem tudom, a haláláig szinte, de ezt érzi. Ezt a megkülönböztetséget, ezt a nyomást, ezt a... Itt nincsen mondjuk egy olyan pozitív példa. Itt még nincs senkinek érettsége, vagy aki esetleg egyetemre, vagy nem tudom, érettségét végzett. Az ember akármilyen hivatalos munka, hivatali helybe kell menni, nem tud úgy elmondani semmit se, semmivel nincs annyira tisztában. Az, hogy nehezebb, az igazából nem tudom, tehát az a nem múlik, hogy én cigány vagyok, hogy telepen élek. Igazából, tehát ez elsősorban az én fejembe dől el, hogy mennyire nehéz, meg mennyire akarom mondjuk a sulit. De viszont a tanárok is úgy álltak hozzája, hogy nem foglalkoztak vele, lenézően beszéltek vele, és egyszer bezártak küldtek egy szoba a terembe, onnantól az én fiam nem jött iskolába, megbukott. Hogy mondjam, nem korlátozott engemet, mert könnyen találtam munkát iskolába. Ugyanúgy kezelnek minket is, mint a többi embert, nincsen kivételezés ezzel kapcsolatosan. Nem arom, a szülők is valamilyen szinten belénevelik a picikbe, vagy hangsúlyozok, hogy ezek cigányok, ezek mások, ezekkel másképp kell bánni. Mert azért most már van munka lehetőségem, ugye én dolgozok, velem jó kapcsolatban vannak a tanárok. Mindig beszélek velük, hogy viselkednek, milyen tanulók az én gyerekeim. Ugye iskolában sem. Hál' Istennek. Szerintem az is a hozzáállástól függ, hogy a gyerekek, hogy a halászülő a gyerekekhez, a gyerekek a tanárhoz. Ugye van külön egy iskola a cigányoknak, és kisegítősök. Így nevezték el ezt az egészet. Nehezebben jönnek bire hírek, vagy az lehetőségek a telepre, így az emberek nehezebben jönnek mondjuk információhoz. Nem. Nem? Iskolában? Iskolában se. Munkában is. Ez telefon, ha telefonálunk egy munkalehetőségi, akkor mondják, hogy nézzünk be. De ha személyesen megyünk, betelt a létszám. Az előnye az, hogy tanulok abból, amit látok, körülöttem, amit forog. És a hátránya az például, hogyha munkába szeretnék menni, vagy hogyha társaságba, vagy megtudják, hogy vaki vagyok, akkor teljes mértékben úgy kirekesztik az embert valamikor. Ugye a telepen élő emberek azok, nem is volt. Szinte kitaszítottak a világból. Szerintem, ha bizonyítunk és bejutunk egy olyan helyre, szerintem lehet bizonyítani, és akkor a bizalmat megszerezzük, akkor teljesen lehet korrektni az emberek. És akkor újra mutatnám itt a falakat. Mert ugye azt gondolom, hogy az az érdekes, hogy izgalmas ebben, hogy ez egy nagyon különleges fal. Mert a belső falat az csak belülről, a külső falat pedig csak kívülről lehet lebontani. Mind a kettőt tehát láthatóvá kell először tenni, vagy elfogadnunk azt, hogy ezek a falak ezek vannak. És nem csak az egyik, vagy csak a másik oldala az, akinek dolgoznia kell rajta, hanem folyamatosan, párhuzamosan kell a falakat ahhoz lebontani, hogy valóban lehessen korlátok nélküli integrált társadalmat megvalósítanunk. Ez az, amin mi dolgozunk Bagon, és ez az, amiben én nagyon hiszek, hogy ezt egyszer talán majd elérjük, bár még messze van. Köszönöm szépen!